Világunkban vannak szegény és gazdag országok, ezt mindannyian tudjuk, és azt is, hogy sajnos sokkal több szegény ország van, mint tehetős. A 20 legszegényebb országban a napi kereset 1000 forint alatt van. De mitől lesz egy adott ország szegény vagy épp gazdag? Alapvetően 3 tényező befolyásolja: az intézményrendszer, a kultúra és az ország földrajzi elhelyezkedése. Az egyes országok életszínvonalának, vagyis a helyi lakosság jólétének leggyakrabban alkalmazott mérőszáma az egyfőre jutó GDP. A leggazdagabb és legszegényebb országok itt bemutatott listája nem a sima egyfőre jutó GDP alapján készült, hanem az egyfőre jutó vásárlóerő paritáson alapul, vagyis számításba veszi az adott országban jellemző árszínvonalat, tehát hitelesebb képet ad az emberek tényleges életszínvonaláról. Lássuk akkor a listát, de mielőtt még belevágnánk, ne feledkezzetek el feliratkozni, ha tetszett, lájkoljátok a videókat és kommenteljetek. Az 5. legszegényebb ország Malawi, amely az afrikai viszonyokhoz képest kicsi, a kontinens délkeleti részén elhelyezkedő ország. Lakosságának 80%-a falvakban él, akik szinte kizárólag a GDP több mint harmadát kitevő mezőgazdaságban dolgoznak, ezen belül pedig a dohány a legfontosabb kiviteli termék. Az ország felzárkózása érdekében jelentős mennyiségű segélyt és pénzügyi támogatást kapott a 2000-es években különböző nemzetközi szervezetektől, 2013-ban azonban egy olyan korrupciós botrány rázta meg Malawit, ami miatt az Afrikai Fejlesztési Bank, az IMF, illetve több nyugati ország is befagyasztotta támogatását, óriási lyukat ütve ezzel a költségvetésbe. A 4. helyen található a listán Libéria, ahol az 1989 és 96, illetve az 1999 és 2003 közötti polgárháborúk gyakorlatilag teljesen tönkretették az országot, beleértve a meglévő kezdetleges infrastruktúrát is. Bár ezt követően némi gazdasági fellendülés bontakozott ki, közben egyre nagyobb problémát okozott az illegális fegyver, kábítószer és gyémántkereskedelem, illetve a fekete gazdaság erősödésével párhuzamosan az instabil politikai helyzet. 2014-ben ebola járvány sújtotta Libériát, a kormánynak óriási összegeket kellett a betegség megfékezésére fordítania, melyeket a beruházások és fejlesztések elől volt kénytelen elvonni. A lista 3. helyén a Kongói Demokratikus Köztársaság áll, ipari és nemesfémekben nagyon gazdag ország, középső és délkeleti régióiban találhatók a világ legnagyobb gyémántbányái. A mesés gazdagságból azonban a korrupció és a kiterjedt fekete gazdaság miatt semmit nem éreznek az átlag emberek, akiknek többsége, nagyjából 2/3 még mindig mezőgazdaságból él egyik napról a másikra. Az 1960-as függetlenedése óta gyakorlatilag folyamatosan véres háborúk dúltak az ország területén, legyen szó polgárháborúról, vagy a szomszédos országokkal való konfliktusról. Bár békésnek továbbra sem mondható az ország helyzete a törzsi ellentétek miatt, a második kongói háború 2002-es lezárultával a brutális fegyveres konfliktusok véget értek, ezzel pedig 2 évtizedes hanyatlás után újra bővülni kezdett a gazdaság. A második legszegényebb ország a világon Burundi, melynek több másik szegény afrikai országgal ellentétben még gazdag nyersanyag lelőhelyei sincsenek. A gazdasági teljesítmény 40%-át a mezőgazdaság adja, becslések szerint az ágazatban a lakosság több mint 90%-a dolgozik, ami elképesztő arány. A mezőgazdaságon belül a kávé és a tea a legfontosabb exportcikk, összesen a teljes kivitel megközelítőleg 90%-át adja. A 2005-ben lezárult etnikai háborúk több százezer ember halálát okozták, és még többeket kényszerítettek otthonaik elhagyására, azóta viszont a nemzetközi pénzügyi segítségnek köszönhetően növekedési pályára állt az ország gazdasága. A világ legszegényebb országa a Közép-afrikai Köztársaság. A fő exportcikk a gyémánt, ami egyben a legnagyobb bevételi forrást is jelenti az állam számára. A GDP több mint 50%-át kitevő mezőgazdasági szektorban a gyapota a legjelentősebb kiviteli cikk. Az országot jelenleg is súlyos, vallási eredetű belső konfliktusok marcangolják. 2013-ban muszlim lázadók átvették a hatalmat az ömében keresztények lakta országban, erre válaszul keresztény milíciák szerveződtek a hatalom visszavételére. Jelenleg ENSZ békefenntartók próbálják stabilizálni a belpolitikai helyzetet, és amíg azt nem sikerül rendezni, addig más, sokkal fontosabb problémákkal sem nagyon lehet foglalkozni. Elnézve az alacsony egyfőre jutó GDP-t, a nagymértékű írástudatlanságot, illetve a körülbelül 50 év születéskor várható élettartamot, feladat bőven lenne.
És akkor következzen a világ 5 leggazdagabb országa, de előtte még összehasonlításképp az eddig elhangzottakhoz. Magyarországon 2016-ban $27.200 volt az egyfőre jutó GDP értéke vásárlóerő paritáson nézve. Az 5. leggazdagabb ország a világon Brunei, másik nevén a Brunei Szultánság, mely jelentős kőolaj és földgáz tartalékokkal rendelkezik, ezek exportja a teljes kivitel 95%-át teszi ki, összesen pedig a gazdasági kibocsátás 65%-át adja. Nyersanyag függősége ellenére az ország vezetése jelentős összeget fordít arra, hogy a külföldi beruházások becsábításával más ágazatok felé helyezze át a gazdaság súlypontját. A jólétnek köszönhetően az állampolgárok nem fizetnek személyi jövedelemadót, emellett pedig ingyenes az egészségügyi ellátás és az oktatás is. A 4. leggazdagabb ország a világon a Maláj-félsziget déli csücskén fekvő városállam, a világ egyik legfejlettebb országának számító Szingapúr. Gazdasága erősen függ a nemzetközi kereskedelemtől, elsősorban magas hozzáadott értékű termékeket, elektronikát, gyógyszereket, pénzügyi szolgáltatásokat exportál a világ többi részébe. A korrupció gyakorlatilag nem létező jelenség, a Transparency International korrupciós rangsorában mindvégig benne volt a 10 legkevésbé korrupt ország között. A lista 3. helyén Makao található. Kína különleges igazgatású területéről szinte mindenkinek először a kaszinók jutnak az eszébe. Ez persze nem meglepő, hiszen Makao gazdasága gyakorlatilag teljes egészében a szerencsejátékiparra épült, éppen ezért óriási károkat okozott Kína 2015-ös antikorrupciós hadjárata. Abban az évben mintegy 20%-kal, 2016-ban pedig további 4,7%-kal zsugorodott a GDP, azonban még így is a világ egyik leggazdagabb területe maradt. A világ 2. leggazdagabb országa egy európai nagyhercegség, Luxemburg. A Németország, Franciaország és Belgium közé ékelődött kis ország gazdasági teljesítményének nagy része, a GDP 36%-a a pénzügyi szektorhoz köthető. Bár az EU nyomására a közelmúltban kénytelen volt nagyobb betekintést engedni az ország adóügyeibe, ezzel pedig kicsit megrogyott különleges adóoptimalizáló státusza, továbbra is vonzó célpontja a külföldi befektetéseknek. A teljes munkaerő közel 40%-a egyébként a határon túlról érkezett, éppen ezért az egyfőre jutó GDP mutató túl is becsüli az ország egyébként valóban magas életszínvonalát. A munkanélküliségi ráta a legalacsonyabbak között van az egész EU-ban, épp úgy, mint a GDP arányos államadósság. Messze a világ leggazdagabb országa a Perzsa-öböl partján elhelyezkedő Katar. A mesés vagyon eredete a többi öbölmenti arab országhoz hasonlóan a kőolaj és a földgáz. A teljes kivitel 92%-át, a kormány bevételeinek 56%-át ez a két nyersanyag teszi ki. Erős nyersanyag függősége csökkentése érdekében az ország vezetése nagy erőfeszítéseket tett az elmúlt években. A feldolgozóipar, az építőipar, a pénzügyi szolgáltatások és a turizmus jelentősége egyaránt nagy mértékben nőtt. Van még azért ideje a vezetőknek a gazdaság modernizálásával, legalábbis ha abból indulunk ki, hogy a jelenlegi kitermelési szint mellett még évtizedekig, minimum 25 évig elegendő kőolaj tartalékkal rendelkezik az ország. Katar rendezi majd a 2022-es labdarúgó világbajnokságot, és addig rengeteg megaprojektet kiviteleznek még. Az előzetes tervek alapján elképesztően fognak kinézni a stadionok, ahogy természetesen az egész főváros, Doha is. Ha tetszett a videó és még nem iratkoztatok fel, most tegyétek meg, illetve nyugodtan kommenteljetek. Találkozunk legközelebb, sziasztok!